Sziasztok! Ebben a videóban ismét egy 100 Ah lítium-vasfoszfát akku, egy olyan márkától, ami eddig még nem volt nálam, és egy olyan méretben, ami eddig még nem volt nálam. Ezt figyeld meg! Ez a dobozka, ez összesen ekkora, mégis egy 100 Ah akku van benne, ilyen kicsi, eddig még nem járt nálam, úgyhogy ebben a videóban megnézzük ezt a 100 Ah Wattcycle Mini Smart akut, ami egyrészt sokkal kisebb, mint az eddig nálam megfordult 100 Ah lítium-vasfoszfát akuk, és ráadásul még okos is. Hogy ez mit jelent, ez is kiderül majd a videóból. Tartsatok velem ma is! Somebody call me. I'm staring at the telephone. I heard her whisper goodbye. Now my tears run true. Nos, itt van a kis aranyos, most tényleg nézd meg, hogy mekkora. Mindjárt idehozok egy hagyományos méretű 100 Ah lítium-vasfoszfát akut. Nos, hát itt van. Látszik, hogy a keskenyebbik oldala is jóval kisebb. Hogyha így elfordítom, akkor látszik igazán a különbség, és még magasságra is ez a hagyományos méretű, ez egy picit nagyobb. Tehát ez szerintem így térfogatára körülbelül fele akkora lehet ez a mini. De hogy tényszerűek legyünk, hoztam egy mérőszalagot, kérlek szépen. Ez 23 centi, a hossza ennek pedig 33, a szélessége az pedig 14,5 cm, a hagyományos méretűnek pedig 17, és a magassága pedig 21, ennek pedig 22. Én most nem fogom kiszámolni térfogatra, de most nézd meg. Tehát ez nem olyan, hogy egy kicsivel kisebb, hanem ez tényleg jelentősen sokkal kisebb. Na de hogy lehet ez, hogyha egyszer ugyanolyan technológiájú, hiszen mind a kettő lítium-vasfoszfát, és ugyanolyan teljesítményű, hiszen mindegyik 100 Ah és mindegyikre 1280 wattóra teljesítményt ad meg a gyártó. Hát ez úgy lehetséges, hogy egyszerűen ezek a hagyományos méretű lítium-vasfoszfát aksiknak a doboza jóval nagyobb, mint a szükséges. Hogy ezt miért ilyenre kezdték el gyártani? Ez egyébként mindegyik márka, ez nem csak a Sanfu ekkora, hanem ez mindegyik ugyanilyen méretű, ezek a hagyományos méretű 100 Ah akuk. Nem tudom, hogy miért ekkorák, most én ezt nem fogom szétszedni, mert mindegyiket össze van ragasztva, ezek általában a tetejük ragasztással van rögzítve, és hát annyira nem vagyok gazdag, hogy most itt a kedvetekért szétfeszegessek egy ilyen akut, de vannak a neten képek erről, voltak, akik már ezt megtették és szétszedték, amin látszik, hogy ezeknek az akuknak a doboza nagyobb, mint a benne lévő cellák, amennyit megkívánnak. Ezekben a 100 Ah akukban 4 darab durván 3,5 volt feszültségű cella van, az adja ki ezt a 12,8 voltot, és hát ezekben egyszerűen körülbelül ekkora helyet foglalnak el maguk a cellák, és utána ilyen szivacs-szerű tömőanyaggal körbe van bélelve, hogy ne mozogjon benne, és a rázkódást is el lehessen kerülni. És ennél pedig a Wattcycle-nek, ennek a típusánál megcsinálták azt, hogy tulajdonképpen ténylegesen akkora dobozba rakták, amekkorába passzántosan belefér. A súlyuk körülbelül ugyanannyi, mind a kettő nagyjából 10 kg körül van. Ez is mutatja, hogy tulajdonképpen a beltartalma ugyanaz, csak ezt egyszerűen kisebb dobozba rakták. Azt már láthattátok, hogy mennyivel kisebb, mint egy szokványos méretű 100 Ah lítium-vasfoszfát aksi. Gyorsan megmutatom, az előbb már láthattátok, amikor kipakoltam a csomagból, hogy mi van benne. Ugye maga az aksi, van egy angol nyelvű használati útmutató, meg van egy
használati útmutató a Bluetooth applikációhoz is. Ezt majd meg fogjuk nézni, hogy ez mit is jelent, hiszen ahogy mondtam, ez nem csak hogy mini, hanem smart, vagyis okos is. Ez a két tulajdonsága az, ami miatt elképzelhető, hogy akinek erre van igénye, annak megérheti azt a többletárat, amivel ez drágább, mert hogy azért ez drágább, mint a hagyományos méretű és nem smart 100 Ah akuk. Na szóval ezen kívül pedig van még hozzá 4 darab ilyen csavar, amivel ugye a termináljaira rá lehet rögzíteni például az inverternek a csatlakozókábelét. Hogy miért van hozzá 4, az egy jó kérdés, de nem egyformák, van hozzá egy pár picit rövidebb és egy pár picit hosszabb csavar, szerintem ez egy jó figyelmesség a gyártótól, és van hozzá 2 darab ilyen kupak, amivel a csavaroknak a fejét le lehet zárni, amikor belecsavartuk őket az akkunak a termináljába, és egyébként ilyen kis műanyag kupakokkal van védve az akkunak a 2 terminálja, hogy véletlenül se használaton kívül ne lehessen rövid zárlatot előidézni, mert azért egy ilyen 100 Ah akkunál egy ilyen véletlenül összeérintett 2 pórus azért elég nagy szikrákat tud már vetni. Maga az akku szokás szerint teljesen jó minőségűnek tűnik, igazság szerint, ami eddig volt nálam. Láthattátok, volt már több videóm ilyen technológiájú akukról, volt már nálam a Sunfoo-tól ez a 100 Ah, volt már nálam a Sunfoo-tól a 200 Ah, volt már nálam az Anytime-tól 200 Ah, 200 amperes BMS-sel szerelt akku is. Nagyjából ugyanazt a minőséget képviselik, mindegyik teljesen jó minőségben volt elkészítve, ahogy ez is, teljesen kifogástalan, egyébként ennek is olyan általában ezekre az akkukra jellemző, hogy ez a hordozó füle, ez így eltávolítható, hogyha a számodra nem szükséges, és utána egy visszaakasztható, és akkor ez így cipelhető. Ez már tényleg akkora, ez már tényleg az a méret, ez a mini, amit akár azt is el tudok képzelni, hogy egy sátrazós kempingezésre viszed magaddal, berakod a kocsiba, aztán kikapod, és bent a sátorba is tökéletesen elfér, egy kisméretű, pár száz wattos inverterrel, onnantól kezdve akár egy hétig el tudod látni a telefontöltést, meg bármit, és szinte sem ekkora helyet nem foglal, szóval ez már tényleg az a méret, ami valóban ilyen szempontból is hordozható, de én azt gondolom, hogy ha például lakókocsiba vagy lakóautóba akarod használni, vagy mondjuk horgászcsónakba, akár elektromos meghajtású horgászkajakba például, akkor sem mindegy, hogy egy ilyen kicsi, vagy egy közel 2-szer akkora méretű téglát kell valahol elhelyezni, vagy hogyha megfordítjuk, akkor ezt úgy is meg lehet közelíteni, hogy ebből például egy lakóautóba nem 1, hanem 2 darab fér bele ugyanarra a helyre, ahova egyébként az aksit el tudod helyezni, mondjuk a napelemes rendszernek a munkaakkumulátorát. Na és ahogy mondtam, a másik előnye ennek a hagyományos 100 Ah lítium-vasfoszfáthoz képest az az, hogy smart, vagyis okos. Hát, hogy ez mit jelent? Azt, hogy Bluetooth-on keresztül egy okostelefonra telepített applikációval tud csatlakozni. Ezt az applikációt egyébként bent van a leírásában egy QR kód, azt beszkennelve is lehet telepíteni, de amúgy a Google Play áruházban, illetve az App Store-ban iOS-hez és Androidhoz is telepíthető, mivel fönt van a Play áruházban, úgy gondolom, hogy ez azért egy ellenőrzött alkalmazás, tehát nem kell tőle tartani, én is telepítettem a telefonomra, és akkor, hogyha bekapcsolod a Bluetooth-t, az fontos, hogy a telepítés után a telefonon a pontos hely meghatározást engedélyezni kell, valamiért neki szükség van arra, hogy a GPS-be legyen kapcsolva a telefonon, akkor hajlandó csak működni az applikáció, de a lényeg, hogy a BMS Meta nevezetű applikációt kell telepíteni. Igen, engedélyezem, miután telepítetted, ezek után megjelennek az elérhető akkumulátorok az alkalmazásban. Nálam most csak egy ilyen akku van, tehát ennek a kódja jelent itt meg, és hogyha rákattintasz, akkor néhány másodperc alatt csatlakozik is hozzá, és akkor itt mutatja is az akkunak a különböző adatait. Mutatja is, hogy teljesen fel van töltve, az akku hőmérsékletét,
is mutatja, és a 4 darab cellának a feszültségét egyenként. És akkor itt még azt is mutatja, hogy a cellák között mekkora feszültségkülönbség van, hiszen a BMS törekszik arra, hogy a cellák azonos feszültségen legyenek mindig. Itt a settingsben lennének lehetőségek különböző paramétereknek az állítására, de ehhez mindhez már külön jelszót kér, hogy ezeket az akkuparamétereket beállíthass. Például, hogy mekkora feszültségig engedje meríteni az akut, meg ilyenek, de úgy tűnik, hogy ezt a Wattcycle-nél nem merik rábízni az átlag felhasználóra, és azt írja a használati útmutatóban, hogy ehhez a jelszóhoz keresd írásban az ügyfélszolgálatukat, és akkor majd ott megadják. Én ezt nem tettem meg, mert igazság szerint nem akarok feltétlenül annyira ebbe beleavatkozni. Nyilván a BMS be van úgy állítva, hogy a legnagyobb biztonságban, a legnagyobb tartóságra törekedve kezelje az akkunak a töltöttségét, meg a celláknak a feszültségét, úgyhogy szerintem ebben nem feltétlenül kell ténylegesen beleavatkozni. Arra minden esetre feltétlenül jó lehet egy ilyen alkalmazás, hogy akár távolabbról is, vagy hogyha például a lakóautódba olyan helyre van beépítve az akku, mint ahogy nekünk is a lakókocsiban az ágy alatt el van rejtve, ott azért nem olyan könnyű hozzáférni, hogyha mondjuk meg akarod nézni a töltöttségét, és mondjuk nem olyan a napelemes töltésvezérlőd, vagy egyáltalán nem is ilyen töltésvezérlőt használsz, és meg akarnád tudni, hogy aktuálisan milyen töltöttségen van az akku, akkor így az alkalmazásban ezt egy pillanat alatt meg lehet nézni, és akkor tudod, hogy mennyi árammal gazdálkodhatsz még, tehát ilyen szempontból is például ez előnyös lehet, akinek erre szüksége van, de annak azért, hogy ez ekkora méretű, meg hogy benne van egy ilyen Bluetooth-os modul, amivel lehet az adatait megjeleníteni az alkalmazásba, hát ennek azért ára van, ugyanis általában most már ezek a hagyományos méretű, nem okos lítium-vasfoszfát 100 amperórás akkuk olyan 200-220 euró körül vannak márkától függően, ez meg azért attól függ, hogy éppen akciós-e vagy milyen akcióban van, de olyan 260-280 euró, tehát ez azért érezhetően drágább, de hát ugye mutattam, hogy mennyivel sokkal kisebb, mint egy hagyományos méretű 100 amperórás. Hozzáteszem azt is, hogy a Wattcycle-nél létezik olyan, ami mini, de nem smart, az valamivel olcsóbb, tehát hogyha nincs szükséged erre a bluetooth-os képességre, csak arra, hogy ekkora ilyen pici legyen, akkor olyan is van külön, az ennél valamivel olcsóbb. Ez a legdrágább, és nyilván ez, akinek ezekre a képességekre szüksége van, annak megérheti. Nyilván ez a Bluetooth alkalmazásos képesség is jó, de szerintem ennek az igazi hatalmas előnye, hogy tényleg sokkal kisebb, mint a hagyományos méretű 100 amperórások, és eközben a súlya egy hagyományos ólomakkumulátorral összehasonlítva pedig kevesebb, mint fele, hiszen ez kevesebb, mint 10 kg, azt hiszem 9,6, míg ami nekem a lakókocsiban volt előtte egy 100 amperórás ólomsavas munkaakkumulátor, az pedig 22 volt, tehát gyakorlatilag ezek a súlyban kevesebb, mint fele annyit nyomnak. No, mindegy, szerintem erről már elég sokat beszéltem. Nézzünk egy tesztet, felhozom a nagy invertert, rákötöm, és akkor egy olajradiátort fogok róla működtetni, és akkor megnézzük, hogy ezt a 100 amperórát, illetve a ráírt 1280 wattórát ténylegesen tudja. Biztosan, mert eddig akárhány akku volt nálam, az mindegyik tudta, sőt, inkább túl teljesítette a ráírt paramétereket, ezzel most már nem szoktak a kínaiak sem szórakozni, de ettől függetlenül megnézzük, hogy biztosak lehessünk benne. Itt van ez a nagy 3000 wattos inverter, ehhez a kis akkuhoz nem feltétlenül kéne ilyen nagy, hiszen ugye ez maximum 1280 wattórát tud, tehát 1280 wattnál többet nem lehet egyszerre kivenni belőle, mivel ugye 100 amperes és 100 amperes BMS van benne. Ez az akku ennél több, vagy ez az inverter több, mint kétszer ennyit tudna, de mindegy, ez az inverter van most itthon kéznél. Gyorsan rákötöm
a kis akut. És akkor úgy fogjuk tesztelni, ahogy múltkor már a nagy 200 amperórás Sanfu aksit is, hogy van egy ilyen fogyasztásmérőm, ezt beledugjuk az inverternek a kimenetébe, és akkor ezen a végén látni fogjuk, hogy mennyi volt az az áram, ami az inverterből kijött. Azt azért fontos megjegyezni, hogy ez nem pontosan annyit fog mutatni, amennyi az akuból kijött, hiszen azért ennek a nagy inverternek körülbelül óránként van egy olyan 1 ampernyi saját áramfelvétele, amivel a saját működését finanszírozza, meg hát körülbelül olyan 95%-os egy ilyen inverternek az átalakítási hatásfoka. Tehát ez azt jelenti, hogy az alatt a 2-3 óra alatt, amíg ezt az akut lemerítjük, azért ez az inverter saját maga is el fog legalább egy 5-6 ampert fogyasztani, ezt majd figyelembe kell venni, és hozzá kell majd adni ahhoz, amit a végén itt az inverter kimenetén le fogunk tudni olvasni, mert ténylegesen az akuból annyival több jött ki, csak azt az inverter maga megette. No, itt van akkor inverter bekapcs, itt látod is rajta, hogy elindult, és akkor mutatja, hogy 13,3 volt, a 13,2 a nyugalmi feszültsége a kis akkunak, elvileg teljesen tele van, most éppen ugye kifelé folyó áram nincsen, és akkor itt van a kis fogyasztásmérőnk, lenulláztam. Az ideális az lenne ennek a kicsi 100 amperórás akkunak, hogyha olyan 3-400 watttal tudnánk meríteni, hogyha olyan 3-4 óra alatt merülne le teljesen. Ezeknek a lítium-vasfoszfát akuknak az ilyen merítés az ideális. Ez egy kicsivel több lesz, de szerintem ez nem fog problémát okozni. Ezt elvileg óránként 100 amperrel is lehet meríteni. Az igaz, hogy akkor egy óra alatt lemerül, de az ideális a számára az ilyen 30-40 amper. Bekapcs, és akkor már itt látszik is, hogy mutatja is, hogy 607-608 wattot vesz ki belőle jelen pillanatban az olajradiátor. Hát akkor ezzel a 600 watttal ez körülbelül ilyen közel 50 amper. Ezzel fogjuk meríteni, így valamivel több mint 2 óra alatt le fog merülni a kis aksi, és akkor a végére meglátjuk, hogy mennyi jött ki belőle összesen. Now my tears run true. I know in my heart there's a storm coming through. Yesterday my eyes were dry. Sun was shining, not a cloud in the sky. I said don't go. She said I can't stay. Now the storm's coming through, gonna wash me away. No, eltelt valamivel több mint 2 óra, és elkezdett sípolni az inverter, hogy szerinte most már ez alá nem szabad meríteni az akut. Az akku még egy nagyon picit lehet, hogy adott volna, de az akku vagy az inverter mondta azt, hogy itt ennél a 10,6 voltnál megáll, eddig hagyta meríteni az akut, és akkor így nem tudom mennyire látszik, hogy itt azt mutatja, hogy ez alatt összesen 1191 wattóra jött ki az inverterből. Kikapcsolom, hogy ne sípoljon itt nekünk, ami hát ugye körülbelül 90 watttal kevesebb, mint az akkura ráírt 1280 wattóra, de hát ahogy a teszt elején mondtam is, ez az inverter az átalakítási veszteség meg a saját fogyasztása miatt ennyi idő alatt legalább 5-6 ampert elfogyaszt. Hát ez a 90 watt, ami most tulajdonképpen a kijövő áramból hiányzik, ez durván olyan 7-7,5 amper. Ez a legalább 6 amperrel tulajdonképpen megegyezik,
én azt gondolom, ja, és ráadásul ez most volt először feltöltve és először merítve az akku. Elképzelhető, hogy még néhány töltési ciklus után egy nagyon picit javul is a benne tárolható áram mennyisége, úgyhogy én most erre is azt tudom mondani, hogy a ráírt értékeket tudja. Nekem, ami nálam volt eddig, most már ez a 4. ilyen lítium-vasfoszfát aksi, a 3. márkából, mindegyik tudta azt, amit ráírt a gyártó, úgyhogy ilyen szempontból ezek most már teljesen rendben vannak, és minden más szempontból is. Ez a kicsi akku így a külső minőségét tekintve semmivel nem rosszabb, mint a másikak, amik eddig nálam voltak, teljesen megfelelően masszívnak tűnik, vízálló, meg mindenálló. Az, hogy ez ennyire pici, az szerintem egy óriási előny, hogyha valaki tényleg szűkébe van a helynek, mondjuk egy lakójárműbe, vagy akár sátorba, vagy lakóhajóba, vagy mit tudom én hol használná. Maga az, hogy ilyen okos, tehát Bluetooth-szal meg lehet nézni az adatait, sok esetben az is hasznos lehet, nyilván ezt mindenkinek magának kell eldöntenie, hogy a számára érdemes-e ezért a plusz funkcióért egy picit többet fizetni, azért szerintem bőven érdemes többet fizetni, hogy ez ilyen sokkal kisebb, mint a normál méretű 100 amperórások. Természetesen, ahogy az ilyen termékbemutatóknál lenni szokott, ennek a linkjét is berakom a videónak a leírásába, a videó alatti szövegrészben megtaláljátok. Tőlük is ezt meg lehet közvetlenül a gyártótól venni, és mivel németországi raktárból szállítanak, ezért arra az árra, ami a honlapjukon látható, már semmiféle vám vagy áfa nem jön rá, hanem annyit kell fizetni, amennyit ott látsz. Egyébként náluk is, ahogy egyébként a Sanfonál meg az Elitime-nál is nem csak egy, hanem egy csomóféle akku kapható különböző méretekben, náluk is vannak akár 300 amperóráig egészen nagyméretű akuk, vannak 12 és 24 voltos akuk, és van töltő, van töltésvezérlő, van ilyen kis akku teljesítményfigyelő, kívülre felszerelhető kis monitor, meg még egy csomó minden, ami ezeknek a működtetéséhez szükséges lehet. Ez is egy olyan márka, nekem az első találkozásom volt velük, aki láthatóan már bőven megfelelő minőségű termékeket csinál, szóval igazából én így ennyiből tudom ajánlani ezt az aksit is. Remélem, hogy hasznos volt a számotokra ez a videó, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot a videó alatt, hogy másokhoz is eljuthasson, akiket az ilyen jellegű témák érdekelnek. Iratkozz fel, hogyha még nem vagy, mert ebben a témában is jönnek a jövőben is videók, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!